Szevasztok! Én Farkas Adrián vagyok, ahogy ismerhettek a Youtube-on, akkor Farkas09. Most a falu kutyáit fogom nektek megmutatni. Van két kutyám, nekem is egy német juhász, meg egy yorkie. A yorkit azt ki tudom hozzisíteni, de a német juhászt azt nem, mert picit erős, se elhúzza engem. Na, szóval indulhatunk is. És társam segít videózni, a Roderick juhász. Sziasztok! Itt a kutyám. Egyébként az a neve, hogy Lola. Most nincs itt a macska, de ott van. Ott van a macska. Lássuk, ő a kutyasétáltató mára. Meg egy ronda macska. Itt az arca is. Még Garfield 2 ott van a utca végén. Na, az a hülye kandúr. Ez úgy néz ki, mint a csizmás kandúr, már csak kalap kéne neki. Várj, kell ennem cseresznyét. Egyél. Akkor mi megyünk tovább. Jó van, akkor ti menjetek, én majd utánatokra felok. Gyere. Ez még megállt, hogy egyen cseresznyét. No, pajtásai, mindjárt elérünk a kutyához. Annak egyébként az a neve, hogy Axel, de nem fogtok belőle olyan sokat látni. Csak gyorsan, nehogy a gazdája észrevegyél, mert akkor picit pehesek leszünk. Ez egy öreg bénasszony. Milyen kedves vagy. Tudom. El is ment a macska. El is ment a macska. Vagy nem? Ilyet nem figyeltem. Ki tudja, hova lett. Hol? Ja? Mutasd meg. Ott van az a csúnya macska. Az Axelt azt most... Ott az a csúnya macska. Hát sajnos az Axel csak visszafelé fogjátok látni, mert ugye a gazdája kint van, aki egy öregasszony. Na és nehogy észrevegyen minket. Na és csak annyit szeretnék mondani, hogy most kellünk át a Kis Dunán, ami nekünk mindig az utca végén van, még nyáron is. Télen is, nyáron is itt víz van. Mindjárt meg is mutatom, róla te még nem menj bele. Na szóval, itt van a Kis Duna. Csónakot kell lenni. Már csak csónak kellene ide. Lássátok? Mindjárt megcsúszik. Itt van a Kis Duna utca végén. Ugye arra a nagy töltésen, ahol a Nérót szokom futtatni. Na, mehetünk előre. Lol, gyere. Nagyon kedves Lol. Sok mosoly. Na, itt van az a nagyon zötyögős út, ahol nem akarom, hogy autóval jöjjenek, mert mi se erre járunk, csak a Hammerra. De hogy csak vicceltem. Milyen nevével? A Skodával járunk erre, mert van egy favoritunk, és van egy kabriónk. A favorit a papámé, amúgy egyébként Peugeot kabrió, az pedig a miénk. Ide, letérünk jobbra, vagy még egy kicsit Persze, tovább? jobbra. Akkor jobbra. Mehetünk erre, mert most nem lesz ez olyan hosszú. Na, stüsszentés. Na, most kezdődnek a falu kutyái. Most kezdődnek a falu kutyái. Kutya security, kérlek. Aztán a végén láthassátok az én nérócskámat is. Este meg se látod itt. Hát ezt este meg nem látod meg, mert fekete. Csak a szemek villognak. Milyen szép ház az is. A fodrászomé egyébként. Ki? Néró? Ház. Ja. De hogy a Néró az az enyém. De. Jó, már nem figyeltem. Na, kezdődnek. Na, kezdődnek a kutyaugatások. Csak ide nem látni be, mert Kis vérebb. kis vérebek azok. Vigyál, mert széttép egészbe. Igen.
Itt van az a kis, az a neve, hogy Manó egyébként. Gyere. Hú, de nagy ház. Hát mondjuk elfogadnám. Hú, itt ne gyertek át autóval. Ha Ez itt nagyon zöcsögös. Na, itt a Jaj, másik. itt egy kis puli. Puli kutya. Ott van a puli. De az egyébként nem a legszebb kutya ez. Nem lát semmit, de ugat. Amúgy meg olyan, mint a fermosorron. Én is ezt akarom. Amúgy a Nero itt kabászón a legnagyobb kutya. Várjál, itt is van cseresznye. Már megint cseresznyét lop. Jó van, na. Hogy tudom én. Jaj, itt van a Matyi bácsi a kertje. Az a neve a Dingo, a bolond kutyának. Ha úgy is néz ki. Ott van. Lássátok? Mehetünk? Ez ilyen keverékféle mix. Ilyen vörös. Mint a turmix. Olyan, pontosan, csak ez kutya. Várjál, még van itt megy, hogy cseresznye. Itt már ne lopj. Na, Egy csivava. amúgy itt is van egy kis Csivava. csivava. Na itt van az, amit Meg egy mondtál, majdnem. fekete labrador, de az még Ah, ott kölyök. vannak a libák, vagy mik azok? Libák, persze. Mik azok? Tyúkok? Nem, liba. Ott vannak a... Látod? Azok még libák ott. Akkor mégse a Csak hát nem falu lehet kutyáit ilyen. mutassuk. Egy A falu libáit is. kutyákat, libákat. Á, basszus. No, itt fogtok látni egy olyan méreg zsákkutyát, egy kicsi, de az szétmanná embert. Már halljátok is. Hallani is. De úgy olyan, mint a szívnápról. Na, már hallani is. Ott van a, mindjárt megmutatom nektek. Wow. Figyeljetek, itt lesz. Ott van. Na, inkább menjünk tovább, mert még kiszabadul a szanszéttépünk. Hát nem, mert itt van a Lola megvéd. Na, Lola, gyere. itt még a bolond gyerekek vannak. Ahol az a korcs van. Na, ilyenek a Bátfalu, csak még nincs vége. Mert itt még van nagyon sok kutya. De most az összeset nem mutathatom meg. Itt vannak lovarda is, kettő is, a holdas, meg a másik, annak nem fogalmam sincs, hogy mi a neve. Azt inkább lepasszolom. A holdas tanyát ajánlom, ott táborozni is lehet minden. Olyan szép lovak vannak ott, már én is voltam ott. Van ott egy német juhász is. Csak az még... Nero még egyszer akkor. Na, mindegy. Végén burmasz. Szóval itt már csak a házakat építenek. Itt még csak már házak épülnek. Na, Mossátok itt. Itt szívosság a kapit. Hula szippantó. Szarszippantó kocsi. Mindjárt megmutatom nektek a kanálist, az meg itt van. Menjünk oda a hídra, vagy nem? Nem. Az messze. Itt a kanálisunk, ide szívassák a szart. Ide, oda egy ember bele is esett. Autóval, úgy értem. Nem, fehér autó. Kanális, nagyon hosszú. Ott van messze a lovardai, ahol a lovak ki vannak oda engedve. Na,
Na, itt is ház épülget. Ez még nagyon csúnya ház. Jön autó. Állatfutó! Ezek a bolond autók itt a kanyarba úgy járnak, mint a hülyék. Ott néhányan is. Mindegy, hát nem is, hogy körülnézzenek, nem, még egy sebességet beraknak. A biciklisek. Vagy biciklisek. Biciklisek. Mindjárt odaérünk a Néróhoz. Mindjárt odaérünk. Ez a falu. Kutyái. Igen, azok is csak most Itt is épül egy ház. Mikor? egy óriás ház épül. Nem mintha a miénk az kisebb lenne. Majd arról is lesz videó. Igen, az majd később. Hát mindjárt odaérünk. Lassacskán, de oda. Lassacskán, de biztosan. Reméljük. Nem igaz, már mennyit bírok pusztenteni. Jaj, bocsánat, hogy véletlenül megrúgtalak. Segbe billentettek. Itt is van egy autó. Ez a fehér esetben, vagy nem? Mit? Ez a fehér? Nem. Na, és itt vannak még a többi. No, itt van ez a fehér. Mérégzsák. Itt van. Na mindjárt, Tetőcserép, itt is épül egy ház. na mindjárt odaérünk lassacskán. Ott van az autónk is, minden. Na, mindjárt. A dur meg oda ki van dobva. Nem szégyellik? A Néró már ugat is. Aj, hallgassátok. Most nem. Most nem. Most elhallgatok. Itt meg lánc. Előbb ugatott pedig. Na, Na most. Elát. Na mindjárt megmutatom nektek a Nérót, aki itt is van kutya. még a vasat is elrágta. Itt volt egy lánc, azt is Na, ott elszakította. van. Itt van Gyere, mutassuk meg a bunkert is. Na, mármint, hogy onnan mutassuk meg. Ide elkezdtünk ilyen máma egyszerű építeni. kis bunkert, ülőkét csináltunk. Gyere. Néró. Néró. Néró, ide jössz. Ott van ez. Itt van ez. Most nem megyünk be, mert széttépni a telefonomat. Néró. Ne a kis kutyával játsszál. Ide figyelj. Néró. Jó van, megsimogattunk. Igen, okos kutya. Okos. Okos. No, akkor ennyit szerettem volna, ezzel véget ért az első rész, úgymond, vagy a második, az mindegy. Akkor ezek voltak a falu kutyái, látsátok, az én kutyám a legnagyobb. Na, csak ennyit szerettem volna nektek mutatni, a következő részben találkozunk. Sziasztok! Ciao.